Tisztelt vendégszerek, Isten szent nevébe indulunk el innen csöndes békességbe. Főleg egy urunknak keresünk meg párját, az ő drága kincsét, kedves mennyasszony. Ki kedvet boldogságunk, hozzunk a keblén egy szép szál virágot, de előbb őket esküvőre visszük, ahol áldás után boldog létszel hisszük. Még egyszer mindjárt kérem, a kedves mennyasszonyért indulnak vélem. Thank you.
örülök, hogy látom friss jó egészségét, e királyi háznak lelki békességét. Kívánom mindenben állandó szépségét, mielőtt ma átléptem a háznak küszöbét. Békessége háznak, jó napot kívánok! Most a legelőbb is hozzátok küldöttünk, amit láthatjátok, hogy meg is érkeztünk. Új parancsolatot az iránt vettünk, hadd tudnám meg most, hogy vagytok előttünk. A háznak vendégi van-e egészségben, kíván szószólójuk lelki békességbe. A nevedetek közt a háznak gazdája, vele egyetérő kedves gazdaszonya, valamint házasságra méltó szerelmes lánya, van-e egészségben teste alkotása. De most a beszédemben hosszas nem akarok lenni, mert nekünk még innen vissza is kell menni. Mivel nem kedveskedtem sem pénzzel, sem mézzel, azért nem jöttem éppen ide üres kézzel. Amit ide hoztam, küldték tiszta szívvel, kívánom, hogy fogadják friss jó egészséggel. Borból és kalácsból állat is ajándék, de többit él ettől mindig a jó szándék. Tessenek befáradni, tessenek helyet foglalni, szerény vendéglátásunkat tessenek elfogadni. Köszönjük szépen! Primas, hangszerepnek szűnjön meg zenglése, a sarpantyúnak is álljon meg pengése, mert búcsúztatásomnak most részen kezdése, csöndesség legyen hát, míg lészen végzése. Gyermek, oda hátra sünnyek a suttogás, amíg rövönnek foly a búcsúztatás. Tisztelt vendégsereg, most hallassunk egy pár búcsú szavat, mielőtt itt hagynánk ez érdemes házat. Mert illő az, hogy mielőtt új útra indulunk, Isten ember előtt híven beszámoljunk. A kedves mennyasszonyunk is most ilyen formán szólna, ha szíve érzelmétő szavakhoz juthatna. Elmondom tehát én, amit ő most gondol, mely eképpen lenne, látom Bus arcáról. Örömmel virat fel most ez a szép reggel, örömmel üdvözlöm bánat a szívemmel. Közben a keblemet csak bánat nyomja el, mivel a házasság útjára léptem fel. Hosszú az én utam, amelyre indulok, ezért hát Istenem, te hozzád fordulok. Buzgó szívvel kérem isteni felséget, hogy add lelkem üdvére ezen páros értet. Először is apám, szóm hozzád fordítom, búcsúzó szamat dokogva indítom, szívem a szíveddel együvé szorítom, hogy egy valamennyire szívünket újítom. Bocsáss meg, ha néhatán megbántottalak, vagy erőtlenségemben megszomorítottalak. Én köszönettel veszem a te jóságodat, hogy megmutattad hozzám apai voltodat. Úszajon te rád az égnek áldása, miként az esőnek lefele hullása. A te víg kedvednek ne legyen bomlása, szélese világon ne lehessen mása. Kedves édesapám, a te hűségedet, Isten fizesse meg, csókom le most őt. Thank you.
kedves édesanyám, hozzád fordulok már, mert tudom, hogy szívem tőled búcsúzást vár. A letett hitem tőled nem sokára elzár, kívánom éltedben ne érjen semmi kár, mert hű dajkám voltál, szüntelen szerettél, mint anya lányával vélem cselekedtél. A jóra tanítottál, a rossztól intettél, most pedig engem a szárnyamra eresztél. Nem sajnáltatok tőlem a sok költségeket, sok szükségeimben segítetek engemet. Kedves édesanyám, a hűségedet Isten fizesse meg, csókolom a Istenet. Kedves testvéreim, álljatok elébben, mert keserves könnyek árnak szívemben. Majdnem elájulok, vágyok szívemben, elvállásomon változok színemben. De most nincs mit tenni, megválok tőletek, nem tudom, hogy egy távol mártok-e veletek. Arra kérlek mostan testvéreim titeket, hogy engemet végképp el ne feledjetek. Ahány cseppvíz ragyog a tiszta tükrébe, ahány rózsaterem a flóra kertjébe, és ahogy fűszál vagyon a világ mezejébe, annyi áldás szálljon rátok éltetekbe, azt kívánok. Kedves lánybarátim, kik velem voltatok, könnyező szemekkel nézem most reátok. Ne fogjon rajtatok semmiféle átok, édes jó pajtásom, iszolom hozzátok. A szerencse, mint főkincs, mellettetek álljon, mind kívül, mind belül veletek sétáljon. Egy szerelmes társadalom meg nektek is szolgáljon, kében a szívetek örömet találjon. Rátok is úgy, hogy az égnek áldása, miként az esőnek lefele hullása, azt kívánom. Hozzád elindultam, ezt a napot régen és nehezen vártam. Köszönöm a hozzám való hűségedet, hogy megtartottad igaz szerelmedet. Most pedig szólok a kedves szülőkhöz, kedves jó apa, anya, most ismét felkestem a hajlékokat, hogy elmondjam a szívemnek a szándékaikat. Mint keresztény ifjú, Isten törvényével és a kedves szülők beleegyezésével szándékom törvényes házasságra lépni, a kedves lányokat feleségül venni. Ezért megkérem a kedves szülőket, hogy engedjék esküre velem a kedves szülöttyeket. És külön köszönetet mondok a lányoknak részre való fölnevelését, kit most magammal esküvőre viszek, és vigasztal szolgáljon mindenkor az, hogy ameddig élek, hűséges és segítő társa leszek. Átok a csokrot, és megküzdöm a szülőket.
tisztelet vendégsered, neked se célom, hogy most itt maradjak, mint Noé hollója, ahol eledelt kapja, hanem célom az, hogy szerényen eljárjak, amit rám bíztak, annak tarulája. Mert szépen azt nyertünk, hasznos beszélünkre, átalakva nekünk, bírva a kezünkre, kivált képeszedik is főlegényünkre. Menjük tehát velük most egész készülettel, viselvén magunkat illő becsülettel. Kötessük már össze hitszer szeretettel, mint meg annyi álgó hűség kötelekkel, hogy így Istenek dicsőségére együtt lehessenek szívük örömére. Én is azt kívánom. Most pedig az megfelelő fáradtságát induljon a felunk, menjünk az esküvé ünnepénybe. Kedves nászék, elnézést kérek, hogy az urat lezártam, mivel a faluban száj és körömfájás van, hát sajnos nem tudom önöket engedni tovább. Esetleg egy feltétel, talán, hogyha megfizetik olyan értelemben, hogy hát kérnék én 2 liter bort és 3 dobot cigarettát, annak ellenében talán tovább tudom engedni a násznépet. De mi nálunk nem dohányzik, senki a bort, mi is szeressük. Nehéz lesz ez az alkú. Hát nem tudom, hogy mit mondjak erre az alkúra, sajnos, de nem tudom, mert csak ebbe az értékbe tudom önöket tovább engedni, mivel hogy hát a rendeltetés helyre el tudjanak jutni arra bizonyos templomba, az esketé akármire, de sajnos nem tudom csak ennek az ellenére tovább engedni. Na mivel az időnk sürget, üsse kell! Egyet! Köszönöm szépen! Parancsolj! Szíj az egészség! Köszönöm szépen! Rá van írva, hogy káros az egészség! Igen! Na így ebben tovább engedem a nász népet! Yeah.
vagy. Nézzetek egymásra most egy picit. Ami segedelmünk jöjjön Istentől, ami mennyei atyánktól, és az ő szent fiától, ami Urunk Jézus Krisztustól. Amen. Ünnepi Isten tiszteletünk kezdetén a 65. Zsoltárunk első versét énekeljük el. A 65. Zsoltárunk így kezdődik: a Sionnak hegyén Úristen, tiéd a dicséret. Miképpen a Krisztus is szerette az egyházat, és önmagát
megszentelje. Szeressétek a mi feleségeteket, és ne legyetek irántuk keserűkedőek. Védje és vigasztalja őt gyöngéden és jóságosan. Ti pedig, asszony, így szól az Isten igéje. Engedelmeskedjetek a ti férjeteknek, amiképpen illik az Úrban, hogyha némelyek nem engedelmeskednének is az igének, feleségük maga viselete által igen nélkül is megnyeressenek. Tényletesek, tiszták, háziasak, jó, férjeknek engedelmesek, hogy az Isten beszédet ne káromolhassék. Hiába való a szépség, amely asszony pedig kéri az Urat, az szerez dicséretet magának. Ne felejtjétek, hogy az igazi keresztény ház a békesség hajléka kell, hogy legyen. Hogy ez a békesség nálad is otthonra találja. Fenntartás nélkül való tesz. Hogy a munka a családra nézve nem csak az anyagi jólétnek, hanem a tiszta erkölcsnek és boldogságnak is forrása. Azért bármilyen sorsba is helyez benneteket a gondviselés, életetek legyen mindenkor egyszerű. Ne feledjétek, hogy semmire sem mehettek az Isten áldása nélkül. Ezt keressétek hát mindenek előtt. Ha Isten örömre hív, adjatok hálát élettek. Ha megpróbáltatás bocsát rejátok, fogadjátok el tőle alázatos szívben. Ha gyermekekkel áld meg, jusson eszetekbe, mély nagy felelősséggel tartoztok életük az Úrnak, s neveljétek őket az ő félelmében és dicsőségében. Szolgáljatok az Úrnak mindenkor, itt e szent helyen. És mondjátok utána az esküt, a gyülekezet pedig álljon fel. Mondjad először, te keresztény férfi. Én. Lajter. Fülöp. Esküszöm az élő Istenre. Esküszöm az élő Istenre. Aki atya. Aki atya. Fiú. Fiú. Szentlélek. Szentlélek. Teljes szent háromság. Teljes szent háromság. Egy örök igaz Isten. Egy örök igaz Isten. Hogy ezt a nőt. Hogy ezt a nőt. Akivel most kézen fogva. Akivel most kézen fogva. Isten színe előtt állok. Isten színe előtt állok. Szeretem. Szeretem. Szeretetből veszem el őt. Szeretetből veszem el őt. Isten törvénye szerint feleségül. Isten törvénye szerint feleségül. Vele megelégszem. Vele megelégszem. Vele szentül élek. Vele szentül élek. Vele tűrök. Vele tűrök. Vele szenvedek. Vele szenvedek. És őt sem egészségében. És őt sem egészségében. Sem boldog. Sem boldog. Sem boldogtalan állapotjában. Sem boldogtalan állapotjában. Holtomiglan. Holtomiglan. Vagy holtáiglan. Vagy holtáiglan. Hitetlenül el nem hagyom. Hitetlenül el nem hagyom. Hanem teljes életemben. Hanem teljes életemben. Hűséges gondviselője leszek. Hűséges gondviselője leszek. Isten engem úgy segéljen. Isten engem úgy segéljen. Mondjad te is, keresztény nő. Én. Esküszöm az élő Istenre. Esküszöm az élő Istenre. Aki atya. Aki atya. Fiú. Fiú. Szentlélek. Szentlélek. Teljes szent háromság. Teljes szent háromság. Egy örök igaz Isten. Egy örök igaz Isten. Hogy ezt a férfiút. Akivel most kézen fogva, akivel most kézen fogva, Isten színe előtt állok, Isten színe előtt állok, szeretet, szeretetből megyek hozzá, szeretetből megyek hozzá, Isten törvénye szerint feleségül, vele megelégszem, vele szentül élek, vele szentül élek, vele tűrök, vele szenvedek,
és őt sem egészségében, sem betegségében, sem boldog, sem boldogtalan állapotjában, holtomig van, vagy holtáig van, hitetlenül el nem vagyok, hanem teljes életemben, hűséges segítőtársa vezet. Isten engem úgy segít. Hallotta Isten, hallottuk mi is esküvéseteket. Tartsátok meg azt, hogy az ő áldása veletek maradjon, és hogy Isten félő, fedhetetlen és követésre méltó házassági és családi életetek által az ő szent nevére dicsőség, tiléjátok pedig áldást érjen. Mi pedig, atyám fiai, akik tanúi voltunk e házaspár esküvésének, hajtsuk meg fejünket, imádkozzunk eképpen. Teremtő Isten, mennyei atyám, tekints alá kegyelmesen erre a te szent nevedben egyesült házaspár. Ragyogja be szövetségüket hozzá világosság. Irgalmadva, mint hajcsal vett körül őket, tedd őket alázatosakká és könyörületesekké a jólét napjaiban. Légy szabadításuk és vigasztalásuk a megpróbáltatás idején. Adj beléjük szeretetnek, békességnek, türelemnek és jóságnak lelkét. A gyermekekkel áldod meg szövetségüket. Tanítsd őket, hogy neveljék azokat a te szent neved vélelmében, s a te szolgálatodra és dicsőségedre. Minden ható oltalmakba ajánljuk, kezeidre bízzuk-e házaspár. Áld meg őket az időben és az örökké valóságban, a Jézus Krisztusért. Amen. Mondjuk közösen a mi Urunktól tanult imádság. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben? Szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te ország, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mind örökké. Amen. Mit és hálás szívet a jó napokban, béketűrés és bizalmat a nyomorúság idején. Áldjon meg a földön testetekben, lelketekben, ti magatokban és családotokban. Áldjon meg majd egykor, örök üdvösséggel a mennyekben, a mi Urunk Jézus Krisztus által. Amen. Énekeljük testvéreit a 434. dicséretünk.
Édesanyja egyben hív nevelő, a beszes szemük elé avigra álltam elő, hogy egy jó nevet látni a köszönökben hajlékhoz, ki a hét jelvételű mostét meg rokonikhoz. Örökeskül tettünk ma a kedves férjének, hívom, hogy édesapa, édesanyja fogadja a szeretet menyének. Elfogadják? Igen. Igen. Kedves menyasszony nevében a következőket kívánom mondani. Kedves édesapa, édesanyja, idegen létemre, kívánom, hogy szálljon békesség szívükre. Tekintsenek úgy rám, mint saját gyermekükre, kinek a szívével szívemet ma kötöttem össze. A befogadásomat Isten tegy jóvá, én kívánom magamat igaz hajlandóvá.
baráti körébe kinek volt. Tették azt, hogy eljött, és aztán megkezdjük majd a további maradságokat. Köszönöm szépen! Kedves uraim, asszonyaim, kik tekintén szolgos fáradozásaim, meg nem vetetitek a hívogatásaim, hát tűrjétek el, ha lesz fogyatkozásaim. Tudjátok nagyon jó, hogy nem sokat tanultam, az oszkola mellett gyakran elszaladtam. Nem is pártázták meg az én tenyeremet, nem is porolták meg az én arcelemet, mint imit amott kiépül tanulgattam, azért keveset juhatatlankoztam. A szétlényeztünk nyertünk, bőrgyenünk mellé, ők már egybe keltek, mindketten egymásé. Örvendjünk hát mi sem ritka szerencsének, mivel kezdése vagyunk ezen ünnepénynek. Így volt ez eddig, ezután is így lesz, majd meg tudja kenni is a szereségete. De mivel az jókozáimnak az akaratja, hogy vendégi viga legyenek biztatja, általam jelenti, hogy készül a vacsora, csapra is van verve, pálinkája, mora. Vigad a mennyasszony nem fogad most orsó, a kezedben láttam az imént egy nagy tele korsó, melyet adjon neki Isten sok jó korsó, a két tapas szárnyalat meg diófa korsó. Para utóni zenétek, szóval beszéle, nagy az igények, talán nem is élek. A jó magyar zenét szeretem én nagyon, zenéteket tehát szó nélkül nem vagyunk. Jó primár barátunk a csúnya bandár élen, nem elaludjál már a lósza végén, hanem húzzal a Rákóczi hírneves nótáját, melyet dalodnak a vissza regőszvárát. Nem látok én köztünk most egyes a apácát, most pedig eljel frissen a vőlegény táncát. A táncot az ifjú párok kezdik, és a tánc mindenkié. Tisztelt vendégsereg, ahogy körülnéztem, láttam, hogy az asztal meg vagyom terítve, kanállal, villával, tányérral díszítve. Rotyog a sok fazék,
piros a pecsenye, épp most került nyársra egy ilyen félőles kecsege. Le, csikonyerítés, apró salátával, hozzá rántott kocsizörgés, páról káposztával, szonyvoldal-boldal túrus derejével, és hozzá cica nyivákolás, cukrozott gyembérrel. Ezért hát készüljünk kiki nagy munkára, és kapaszkodjunk bele a saját kanalába, nagy a szomszédjába. Most türelmet kéred, én mostan elmedek, ha leves nem hozok, akármi is legyek. Felisülök minden a lovam hátára, és a levesére vágtatok ki a füstös konyhába. Visszajövök én tudom nem sokára, úgy körülbelül majd Szentgyörgy napjára. Jó. Nem hiába futott, az én hátas lovam, itt van a vendég, vagy a leves vendég, én behoztam. A Szakács asszonyok úgy összebarátkoztam, hogy jó levest főzenek, rájuk parancsoltam. Annyi a tyúk benne, se szeri, se száma, belefőtt a vese, zuzaja és mája, de ugye én most itten sokan ne papolja, és a forró tálat seveket ne kapja, kérem majd vegyék el tőlem ezt a forró tálat, amelyet az ujjommal bizony alig-alig áll. A hátamére szintén az 5-6 takaros személy vagyon, akinek a kezét süti igen nagyon. Ne farogjon hát most mérnőttünk senki, mert a nyakát hamar leforrázott néki. Itt van a jó leves, kérem, hogy vegyétek, kereső étvágya, kihanom, hogy egyétek. Megérkeztem ismét vendégem sokára, de merem mondani, hogy nem jártam hiába. Olyan ételt hoztam teljes valójába, ami első mindig az étek sorába. Ezen eddel eledelét egy nagy próbát tettem, egy megvadult kossal 7 nap verekedtem. Pedig az nem volt még a túlságosan öreg, az anyjával töltött valami 39 telet. No, de ez már mindegy, csak ha legyőzhettem, és a húsából egy jó ételt készítettem. Mivel nincsen is több ilyen édes étek, kedves jó vendégek, erre vizet inni vétek. Itt van a paprikás, kérem, hogy vegyétek, kedves jó étvágyjal, kívánom, hogy egyétek. Tették. Nem kaparmán a szemeten, sem a szalma környületen, nem kockodásol mérgesen, nem kukorikol begyesen, sülve sétál, sülve repül, az ülőre többé nem ül. Jó eledel az uzája, jó itt vagyok a hozzája. Egyébként ez egy csúnya nagy kakas, egy borzasztó nagy csintett, ami mennyasszonyunkon egy kis lukat csípett, mert a vőlegényi tüstét megfogadta, hogy amíg ott csak luk lesz, ő mindig befordozza.
Most itt van a kakas, töltse ki a bosszúját rajta. Húzza ki el a két szungát, és vágja bele a bicskáját. Olyan kemény, hogy édes a tésztája, mint a csorgatott méz, megkívánja az ember csupán, ha csak ránéz. Most hozom a süteményt és a mennyasszonyi tortát, nem kellhet fújni semmiféle nódát. Házigazdáink küldik tiszta szívvel, kívánom, fogyasszák friss jó egészséggel. Ezért hát jó gazdáink hordóját fúratta, telekancsó barát velem behozatta. Hogy kérem, hogy ebb borból meg a többiből is minnyáján igyanak, hogy az ünnepségen úgy viga mulassanak, de azért borocskát nekem is hagyjanak, mert ha nem hagynak, ezt majd töltök én magam is. Valami szeretnék még mondani. Elvártam volna egy pohár köszöntőt valakitől. Nem szól senki semmit, elmondok egyet, ha meghallgassák. A köszöntőmnek nem versformája van, hanem egy bizonyos története, mely hangzik a következő képen. Fiatal ember nyári meleg időbe elmegy az erdőbe. Az erdő közepén ott folyik el a hűs patakocska. Gondolván arra, hogy kánikul az idő, hát meg kellene fürödni. A ruháját bedobja az egyik bokorba, kalapját a másikba, és illedelmesen megfürdik. Fürdés után fel akar öltözni, ruha nincs sehol, nyilván valaki megszufolta, szóval magyarul ellopta. Szerencsétlen fogad, elindult hazafele, mert el is kell menni, haza is kell menni. Kisét az erdőből két hölgyismerős vele szembe jön, akik úgy nem zavartatták magukat. Azáltal az áldám kosztümbe lássák őt, hanem mindegyik mosolyogva közeledik feléje, és egyszerre köszön és senni, csak kezét. Fiatal azon gondolkodik, jól lenne az egyik köszönne, a másik meg nem. Mert félkézzel mégis fogná a kalapját, félelmek köszönne. Nincs mentség, köszön mindegyik. A kalap a csodájára nem esett le. Most pedig ígyunk annak az egészségére, aki mindig fenntartja a kalapot. És kívánom, hogy a vőlegény uramnak nagyon sokáig ne esik le a kalapja. Vacsorának végeztével járunk, szeretnénk tovább menni, nem elmenni, csak szórakozni. Mielőtt azonban szórakozásunkban tovább mennénk, addig, míg asztali áldásunk elhangzik, minden kedves vendég feláll, és elénekeljük a magyar himnuszt, így helyes, így jó, így szokás.
rendi sereg nevében köszönetet mondok az ízletes vacsoráért, a vendéglátásért, ugyanakkor házigazdáim nevében mindenkinek egészségre kívántam a jó vacsorát és további jó szórakozást. Thank you.
koridor. Becsületre méltó jelen gyülekezet, férfi és női rendből álló felekezet. Most mondok egy újságot, mégpedig egy olyat, mely nevetés nélkül tudom el nem múlhat. Ezért arra kérem a nagy érdemű közönséget, hogy legyen szép csöndesség, megkezdődik az esküvés. Mondja hát a férfi a maga nevét. Én, Csiga-Biga Elemér. Esküszöm a nagyszemű Jupiter bátyám nevében. Esküszöm a nagyszemű Jupiter bátyám nevében. Hogy a kezemben tartott. Ökölcsorda közt nőtt. Táncra termett, lőcslábú. Bivajborjúhoz hasonló. Szerelemre méltó, szerelmes nőt szeretem. Szeretetből veszem el hálócirombának. Véle megelégszem. Véle egerészem. Véle tűrök. Véle tűrkölök. És véle együtt is hálok. Engem a nagyszemű Jupiter bátyám úgy segéljen. Amen. Mondja most a nő a maga nevét. Én, Kilányi Borbála, a Tomicsom Borcsának. Esküszöm a nagyszemű Jupiter bátyám nevében. Hogy ezen nyúlszívű. Bagoly szemű. Szerelemre méltó, szerelmes férfi. Szeretem. Szerelemből megyek hozzá hálócirombán. Véle megelégszem. Véle egerészem. Véle tűrök. Véle tűrkölök. És véle együtt is hálok. Engem a nagyszemű Jupiter bátyám úgy segéljen. Amen. Engem a nagypöcsö Jupiter bátyám úgy segéljen. Amen. Tisztelt gyülekezet! Ilyen egy pár szemét ritkaságám látni, érdemes volna pénzért mutogatni. Hisz termetük olyan, mint a jármos ökörré, a szemük pillantása, mint a fekete bivajé. Most mondok egy áldást, én is reátok, áldásom jó szívvel fogadjátok. Hagyott a Jupiter bátyám egy örökséget rátok, 6 ökörnek kötelét,
meg egy bogja fenekét, meg egy gereb jegyelét. 9 hízódisznónak a levágott csökét. 9 malacólat, benne 999 patkányt, és 1000 egeret, hogy elsetek el. Ha pedig egymást meguntátok, a hóhér vágja le a nyakatokat, szalmakoporsóba tegye a testeteket, az ördög vigye a lelketeket, szívemből kívánom. Amen. Gratulálok az ifjú párnak. Még
egy vagyon hátra, amit csúnya dobosunk. Ott a sarokba volt hátra. Előlik a szegény nagy bánatába, attól fél, hogy neki nem jut a dobjába. Hát én szánom szegény, hát ki ne szánnál ki hát, mikor már mérgével majdnem kitépte a haját. A hóhér vágjon el neki azt a csúnya nyakás. Oda mit beszélek? Talán ez kár volna, nekünk most kicsoda dob volna. Ne vágja, inkább fogja föl a fára. Na de most mindazonáltal megemlékezzenek, hogy az, amit nekik szántak, ki szintén letegyenek, hogy aztán az ők is úgy jókedve legyenek. Velük aztán, hogy én külön elhúzatom, ha pedig nem húzák, mit sorra nyúzatom. A bőrökes sámpára kaptára húzatom, és a két takaros látnak, csirmának varratom. Kedvesünk, a helyi és népi szokás szerint első tán zenész kollégák részére van, addig csak kimondottan az új párok táncolnak együtt, hogy vele szállni, mert később nem is igen fogadják el. Thank you.
kell, tessék csak kitörbe. Három húsz. Három húsz, tessék. Fokos. Nem, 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 tessék csak nyugodtan. Három húsz, tessék. Három húsz, tessék kitörbe, tudod. Tessék. Nem vagyok, hogy a nem lesz olyan magrány. Isten gyászoló gyülekezet!
fiú született és meghalt. De örülök neki, jó! Életében lányok után szaladgált a mafla, míg egy herércsikó ágyékon nem jutott. Miért nem mennél a kocsmába inkább? Kimúlott idejének a legszebbik korában, mielőtt felhúzták róla az akasztófát. Mert a lányokat becsapni, ez nagyon jól értette. Ezért ezt a büntetést meg is érdemel. Kirúgott a világ kéménye oldalán. Úgy kell a disznónak, miért volt oly csapodán? Ki fogja egy húgorat most már megtojálni? Nem van a szemben. Horviskóban hamar lejártak napjai. Íme bíbor köncsös Feri most megmaradt agya. Tűnjétek el, barátaim! Elrepül az élet, mint a gyors röptű madár. Jön értünk a halál, már rendre, hogy lehozzák. Nem mondja többet, hogy kalapebő gyere! Mert ez a világ olyan, mint a motorla. Úgy jár össze-vissza, mint a bolondor. Értsd meg jól hát szavaimat, te földi halandó, mert ha egyszer szemed szád megáll, a kutya könnyen a sírodra kakál. Olyan jó kertészemben volt, a faszulját a szomszédos, hogy mindig irigyelt. Most pedig fordítom levelem, ti meg nyaljátok ki a seggét. Íme itten fekszik ez a szegény legény. A savanyú káposztától megcsömörök szegény. Úgy elcsapta szegénynek a hasát, hogy a mi nagy dobosunknak leposta az inát. Úgy levette a tejbe tökött folytott krumplival. Fuss el, véle ördög, hogy nem szánod őket. Szánd meg hát azokat, akik itt vannak. Futott fáradt szegény élete napjában, hogy a nyavaja törje ki a fekvő álljában. De ez a fáradtság nem esett hiába. Sok szép vagyon gyűjtött élete napjában. Nem mondja többet, hogy gyújtsa, leverem a gyerekkorodat! Én tudom, milyen volt, de ti nem tudjátok. Én tudom. Gyertek most közelebb, hát szorosztom rá. Volt egy rossz nadrágja, egy szőrös ködmöne, melynek a moly a hátulját teljesen megette. A gatyája alján van egy ráncos zacskó, azt te ráthagyja, kedves fia Jónkó. Sok szép örökséget hagyott rá az apja. Mégsem volt szegénynek egy mondjus kalap. Nem, hogy a fordulcsak meg azt, hogy nézd meg a nagy kalapon. Debrecenben is van nagy öröksége. A nagyságos uraknak a teli árnyékszél. Abban vannak jó ízű elrejtett falatok. Miért jó barátom jogodott tartozik. Ez a halott azt hagyta hátra. A papnak egy kohágon rakja. Nem mondja többet, hogy mudri valaki a sáhé. Halott egészségére. Jaj, de örülök, hogy mindenki áll a nagyházba, csak te fekszel. Életében járt egy üdös szamáros. Most azt is megmondom, hogy kire maradt. A taligáját
hát a menyasszonyra hagyta, a szamarat pedig darabokra szakta. Hátra maradt a szamár köpkös része, és a látszódra még a felszöntségünk. Vannak testvérei, Jordán is, meg Bordán is. Meg vagy 30 darab kint legel a csordán. Nem fogod meglátni a munkád gyümölcsét. Itt jön két testvére, a szarvas meg a lombár, a harmadiknak pedig juhász jár a ház. Hogy fart fel, amit ez a násznép maga után hátra hát. Zsebedben tudom, még soha nem volt tallér, ezért még ma akasszom fel téged a hóhér. Csak elhúzom, hogy tudok könni. Kisfél a fót is már hoztam. A második fia, te voltál Izsák. Jaj! Hogy űsz ki a faluból az összes utatját. Ebéded legyen friss nyújtott hörcsöd, mitől egész életedbe rángassanak a bőrcsöd. Ki fogja most már lehagadni az eleminádot? A vacsorád legyen jó meleg tej, mit anyád apádból kifej. Beszédemnek nem soká lesz vége, mint a veszett kutya úgy nézél az égen. Hogy az ördög nyugtasson, mint egy tettes hibán, kopogjon a szemed, mégse láss több. Jaj, jaj, igyet, anya! Fordítsuk már haszla, hogyha feltámadnak, lefelé kapornak. Harmadik fia, te voltál, Péter. Te életedben voltál mindig nagy gazember, s amiért apádat oly sokszor félre vezette. A macska kaparja meg az művet. De jó lesz neki. Jöjjenek most lányai. Elsőként a Júlcsa, ki a csecsék a markomban. Szeretőt tudom, most is van vagy három, de ezek közül egy sem szeret téged, csak az álom. Megaszolom a zsákból. Második leánya, te voltál Eszter. Mikor kértem tőled, te mindig adtál kétszer. Nem fogod ki rajtad sem délben, sem este, mikor csak intettem, fordultál előtt. Látom a szemednek most is kacsintását, hogy a holló vegye ki a két szemed gubonját. Most pedig zenészek, hozzátok fordulok. Végső búcsúmban egy szép áldást. Kívánom nézek, hogy szeressétek egymást. Mi tartok utána az iromba, macska. De végső szavam hozzátok, még sok legyen, hogy csókoljátok meg a csimbókosat. Jaj, éves uram, Vendel, hogy miért nem 10 év erről földeltek már el? Körülöttem álló gyászoló kis sereg, kike meghalt koporsója mellett pigyeredtek, hisz láthatjátok, meghalt ez a szegény legény. Lelankadt a farka már nem igen kemény. Ez mindig kemény. Hogy az ördög nyugtassa, mint egy tetves libát. Nézzétek csak néki a hatalmas nagy monyát. Orvosítossátok, hát ne bővjön senki se. Ígyunk inkább, hogy bánatunkat enyhítse. Majd valami leszek, józanom meghalni. Thank you.
Thank you.
rögzített németfalusi lakodalmas látták. Remélem, mindannyiukban kedves emlékeket ébresztett. Köszönöm figyelmüket, további kellemes estét kívánok. A viszontlátásra!